Jó, remeg a kezed, mert csak fogni kell. De jó, fingom nincs. Lehet, hogy most veszi. Lehet. Igen, igen. Ezt a mozgást otthon nem kaptad meg, azért jöttél ide. Mosolyogjál, ha csúcson vagy. Állj neki! Mondjuk, hogy ma éjszaka nem volt semmi. Gyerünk balra! Kicsi, ne szorítsd, mert az enyém is fáj. Na megmasszírozunk. Markold meg balra, markold meg! Fogd meg keményen tőbe. És most megmasszírozzuk a Zsák utcán. Hát az enyémet. Na jó, akkor a nyílt sebe. Na jó, szorítsd, ahogy szoktad. Hogyan neki? Maradj! VH még! Nem esett le! Nem esett le! Ülj rá, ha ráérsz! Még egy próbát! De hátba verem! Na csirke, pattanj fel! Gabi, te jössz! Még nem? Gabi, te is felülsz már, hogyha mi is felültünk. Kicsi, ékszerlábod van. Ugye? Nyakba való. Jó, a lökhárító csak karambolos, de nem totál káros. Ez valami. Kemény vagyok! Kicsi! Adj neki! Olvodában voltál, összefirkálták a hátadat. Rajztáplának nézték. Adjon neki! Kicsi! Markold meg! Szorítsd úgy, mint tegnap előtt éjjel. Dolgoztam! Min! Csirke, ezt a mozgást otthon nem kapod meg. Azért rohantál ide. Na most egy... Adjon neki! Maradj! Szoboszlai tájmassza. Ha jól esik, maradj! Kicsi, látom milyen bugyi van rajta. Megmondjam? Na milyen? Koszos. Hát ilyen get! Bocs. Azért aranyos. Nekem nem? Úgy összekötött az Isten. Na jó, rá ne szopjál.